Kéri a backfieldben Krasznai Balázs és Bakos Gábor a running back. Krasznai passzválaszt Lukasin a Tomsis kezébe, aki az 50 yardos vonalnál kapta a labdát. Passzolni próbált Krasznai, és meg is teszi egy kis melkülés után, Lukasin Tomsics üresen volt, Remivel már. Krasznai passzol, Lukasin Tomsics kezében a labda, aki ismét Tomsicsot vette célba, aki el is kapta a labdát, de nem tud előre haladni. ismét támad a Raptors, Krasznai kapja a labdát, és passzolni készül. Lukasin Tomsics üresen, és touchdown Raptors! Hüvely passzát Lukasin Tomsics kapta el, aki kiszabadult a védők közül, és Kut megpróbált